Mindenféleképpen minden társadalmi helyzetben lévőnek segít. Liszt, cukor, tej, néhány alapvető élelmiszer, amelyek szinte minden háztartásban megtalálhatóak, és az elkövetkezendő 3 hónapban biztosan nem emelkedhet az áruk. Ugyanis a mindennapos bevásárlást érintő lényeges változások léptek életbe hazánkban, miszerint február 1-től 7 alapvető élelmiszerre árstoppot vezetett be Magyarország kormánya, ezek ára nem lehet magasabb, mint amennyi tavaly október 15-én volt. Amennyiben ez az ár kedvezményes volt, akkor az akció előtti összeget kell alkalmazni. Felmérések alapján havonta több ezer forintot is spórolhatnak majd az intézkedésnek köszönhetően a családok. Ez a 78 éves férfi azt mondja, 7 unokája van, ezért nagy segítség számukra az árak korlátozása. Hát szoktam combot vásárolni, kenyeret, lisztet, főz a feleségem, süt, ez nekem mind jó. Egyes üzletek mennyiségi korlátozást vezettek be a hatósági áras termékekre. Ennek oka, hogy mindenkit ki tudjanak szolgálni, és elkerüljék a túlzott felvásárlást az érintett árucikkekből. Van, aki azt mondja, örül annak, hogy ezzel pénzt tud megtakarítani. Brutálisan megemelték az árakat, és ki van téve, hogy akciós. Akkor ott nem akciós, mert vagy régi áron, vagy emelt áron árusítják. Orbán Viktor még január 12-én jelentette be az árstoppot. A kormány célja, hogy megvédje a családokat a rendkívül magas európai energiaárak miatt kialakult élelmiszer árnövekedéstől. Kristálycukor, búzafinomliszt, napraforgóétolaj, sertéscomb, csirkemell és a 2,8%-os tehéntej esetében beavatkozunk az árak alakulásába. Ez azt jelenti, hogy ennek a 6 terméknek az árát vissza kell vinni arra a szintre, ahol a tavalyi év október 15-én állt. Ez minden üzletben meg kell, hogy történjen, és február 1-től kezdődően már ezen az áron lehet őket megvásárolni. Az árstopp a tervek szerint május 1-ig tart.